úgy! Jó, jöhet! Állj odébb, állj odébb! De ez nem így jó! Hol nem volt jó, megpusztulni. Patrik, gyere ide, most eljössz! Mondja, megpusztuljál! És akkor most te borult volna a hátsó kerékbe akadni. Na Berki, négy színes. Vajga, pont benne álltál a képbe! Sorry. Hova idő veled szembe? Te hülye vagy! Remélem Patrik nem baj, hogy rolleroznak. Hogy lenne? Csinálj még egyet. Várjál, Berkinek csinál! Hú, na most ezt is mondsz, várj! Most én jövök innen, hallod? Vajga, innen előre felpusztul! Én jövök! Na Barni! Jössz? Aha. Mehet. Ezt mit igazgatsz, már megy a videó. Aha. Az jó volt. Menjünk most oda addig,